Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Kegyelem nektek és békesség Atyánktól, az Istentől és Urunktól, Jézus Krisztustól. És a te lelkeddel. Kedves testvéreim, nagy szeretettel köszöntelek benneteket itt a Gazdagréti Szent Angyalok templomban és otthonaitokban, akik az Apostol Televízió szolgálatával kapcsolódtok be a Szentmise mai ünneplésébe. Boldog IV. Károly királyunkra emlékezünk a mai napon, és hálát adunk a Jóistennek azért, hogy nemzetünk életét mind a mai napig szentek sokasságával segíti, példájukkal támogatja, égi közbenjárásukkal vezeti. Első királyunk is, és az utolsó is a történelemben a szentek sorában foglal helyet, és így közbenjárásukat élvezhetjük. A mai alkalommal kegyeleti szentmisét tartunk. Három testvérünket ajánljuk a Jóisten irgalmába, akik a mai napon a közösségi temetésben részesülnek. Körösi István, Zoltán, Dobos Jója és Sánkó Dezső elhunytakra emlékezünk. Vizsgáljuk meg lelkiismeretünket és bánjuk meg bűneinket, hogy méltóképpen ünnepelhessük az Úr szent titkait. Urunk Istenünk, könyörülj rajtunk! Megvétkeztünk ellened! Urunk, mutasd meg nekünk irgalmasságodat! És add meg nekünk az üdvösséget! Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Mindenható Istenünk, segíts minket, hogy szentjeid példájából összönözve megjavuljunk, és boldog IV. Károly király emléknapját úgy tiszteljük, hogy szüntelenül kövessük tetteit, ami Urunk Jézus Krisztus, a te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szentlélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Amen. Szent Lecke, Szent Pál apostolnak az efezusiakhoz írt leveléből. Testvéreim, bizonyára hallottatok Isten kegyelmi adományáról, amelyben a ti javatokra részesültem. Kinyilatkoztatásból megismertem Krisztus titkát, amint föntebb már röviden megírtam. Ha elolvassátok, megértitek, hogy megismertem Krisztus titkát, amelyről korábban nem tudtak az emberek, de most a Szent Lélek a szent apostoloknak és prófétáknak kinyilatkoztatta. Eszerint Jézus Krisztusban a pogányok is társörökösök, tagjai az egy testnek és az evangélium által részesei az ígéreteknek. Ennek lettem szolgája Isten kegyelmi adományából, amelyet hathatós erejével juttatott nekem. Nekem az összes szent közül a legkisebbnek jutott osztályrészül az a kegyelem, hogy Krisztus felfoghatatlan gazdagságát hirdethessem a pogányoknak, és megvilágosítsalak minden embert, hogy hogyan valósult meg ez a titok, amely kezdettől fogva el volt rejtve a minden teremtő Istenben, hogy most az egyház által az Isten szer fölött sokrétű bölcsessége nyilvánvalóvá legyen a mennyei fejedelemségek és hatalmasságok előtt. Ez volt az ő örök szándéka,
amelyet Krisztus Jézusban, a mi Urunkban megvalósított. A benne való hit által van reményünk és biztonságos utunk Istenhez. Ez az Isten igéje. Istennek legyen hála. Evangélium Szent Lukács könyvéből. Abban az időben Jézus így szólt tanítványaihoz. Gondoljátok meg, ha tudná a házigazda, hogy melyik órában jön a tolvaj, nem engedné betörni házába. Éberen várjátok tehát az emberfiát, mert eljön abban az órában, amikor nem is gondoljátok. Péter megkérdezte, Uram, csak nekünk mondod ezt a példabeszédet, vagy mindenkinek? Az Úr így válaszolt, ki a hű és okos sáfár, akit Ura szolgái fölé rendel, hogyha eljön az ideje, kiadja részüket az élelemből. Boldog az a szolga, akit hazatérő Ura ebben a tevékenységben talál. Bizony mondom nektek, hogy minden vagyonát rábízza. De ha a szolga azt mondja magában, Uram, bizonyára keresni fog, és elkezdi verni a többi szolgát és szolgálót. Eszik, iszik, meg részegeskedik. És megérkezik ennek a szolgának az Ura olyan napon, amikor nem is várja, és olyan órában, amikor nem is gondolja, bizony kegyetlenül megbünteti, és a hűtlenek sorsára juttatja. Az a szolga, aki ismeri Ura akaratát, de nem áll készen, hogy akarata szerint járjon el, sok verést kap. Aki azonban nem ismeri, és így tesz olyat, amiért büntetést érdemel, csak kevés verést kap. Mert aki sokat kapott, attól sokat követelnek, és akire sokat bíztak, attól többet kérnek számon. Ezek az evangélium igéi. Kedves testvéreim, itt Gazdagréten és otthonaitokban, a ránk bízott értékek felelősségéről hallottunk most az evangéliumban, illetve azok védelméről és őrzéséről. Nagyon érdekes értelmezni, elemezni a krisztusi szándékot, mert nyilvánvalóan most nem csak erre az evangéliumi szakaszra figyelünk, hanem eszünkbe jut minden más egyéb éberségről szóló intelem is, illetve az értékekkel való gazdálkodás, úgy mint Jézus példázatai a talentumokról, vagy más helyütt a mínákról. Őrizni kell az értékeket, nem lehet, ahogy tudjuk, olyanok elévetni az igaz gyöngyöket, akik erre méltatlanok. Őriznünk kell, védelmeznünk kell a krisztusi értéket, de ez az ő tanítására, kinyilatkoztatására vonatkozik, és ugyanakkor más értelemben az érték, mint lehetőség a jóra, a jó gyakorlására, az kötelez minket. Azokat nem rejthetjük el és nem áshatjuk el, hanem ennek megfelelően azokat kamatoztatnunk kell, amit ránk bíz az Úristen,
emberi adottságainkban, tulajdonságainkban, az élet lehetőségeiben, az elénk álló jó cselekedetek alkalmaival. Ugyanakkor mindez a bölcs készülődést is jelenti. Amikor őrizzük az értéket az előző, első értelemben, a ránk bízott hitbeli értéket és tanítást, akkor abban hűségesnek kell lenni a megőrzésben, a kinyilatkoztatott igazság követésében, de ugyanakkor az éberség azt is jelenti, a számadásra való készületben, hogy gyarapítjuk a jót, hogy minél több segítséget kapunk Istentől a jónak a gyakorlására, annál inkább buzgolkodunk a jó tettekben. Aki sokat kapott, attól sokat követelnek. És természetesen az a mondat, amit most hallottunk a mindezzel együttjáró felelősségről, az is újabb feladatot jelent, hogy az a szolga, aki ismeri Ura akaratát, de nem áll készen, hogy ennek megfelelően cselekedjen, a sok verést, vagyis sok büntetést kap. Ki nem ismeri Ura akaratát, az kevesebbet. De nem vagyunk felmentve az alól, hogy ismerjük Urunk akaratát, hogy egyre jobban megismerjük azt, hogy egyre jobban elmélyüljünk a hitbeli ismereteinkben, a kinyilatkoztatás meghívó szavában, és ugyanakkor egyre inkább buzgolkodjunk is, és keressük egyre figyelmesebben az alkalmat a szolgálatra, amely megadja majd életünk értékét, a lelki kincsek gazdagságát. Sok fogalom, többféle feladat vetődött most fel a mai evangélium kapcsán. Tűnődjünk el a mai napon azon, hogy melyik a legsürgetőbb számunkra, de az általános és egyetemes üzenet az nap mint nap foglalkoztasson bennünket. Értékeket kaptunk, értékeket hordozunk, amelyeket éberen kamatoztatnunk kell. Amen. Kérjük testvéreim, gondviselő mennyei atyánkat, hogy a szent hitvallók boldog negyedik Károly példájára, aki a családi élet példaképeként is előttünk áll, szentségben és igazságban járjuk a földi élet útját. Segítsd kegyelmeddel egyházad minden tagját, hogy valóban a föld sója és a világ világossága legyünk. Kérünk téged, hallgass meg minket. Adj egyetértést a népeknek, és támasz önzetlen békességszerzőket az egész világ javára. Kérünk téged, hallgass meg minket. Add, hogy úgy fáradozzunk családunk és embertársaink jólétéért, hogy mentek maradjunk a világ bűneitől. Kérünk téged, hallgass meg minket. Adj nekünk irgalmas szívet a bajba jutott embertársaink segítségével, rójuk le irántad való szeretet adóját. Kérünk téged, hallgass meg minket. Add, hogy a betegek és a szenvedők a szentek példájára krisztusi lélekkel viseljék keresztjüket. Kérünk téged, hallgass meg minket. Ott, hogy elhunyt testvéreinkkel, akiktől ma búcsút veszünk, és minden kedves halottunkkal, szentjei társaságában jobbot felülállhassunk az ítélet napján. Kérünk téged. Mennyei atyánk, nyisd meg lelki szemünket, hogy nagy testvéreinkben, a szentekben megcsodáljuk, mire képes kegyelmeddel az ember. Erősítsd akaratunkat, hogy földi hivatásunknak hűséges betöltésével
méltónak bizonyuljunk szent példaképeinkhez, Krisztus, ami Urunk által. Folytatjuk a 226-os éneket. Imádkozzatok, testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Fogadja el az Úr kezedből ez áldozatot, nevének dicséretére és dicsőségére, mindannyiunk és az egész szeretett házára. Kérünk Istenünk, hogy ez az áldozat, amelyet boldog IV. Károly király emlékezetére bemutatunk neked, árassza hívő népedre a béke és az egység áldását, Krisztus, ami Urunk által. Amen. Az Úr legyen veletek. És a te lelkeddel. Emeljük föl szívünket. Emeltük az Úrhoz. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Méltó és igazságos. Valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked, mi Urunk, szentséges Atyánk, mindenható örök Isten, kit szentjeidnek serege áld és ünnepel, mert megkoronázod bennük a kegyelmedből szerzett érdemet. Az ő szent életük példakép számunkra, s mert egy családba tartozunk, közben járnak értünk nálad, hogy felbátorodva tanúságtételük által az előttünk álló pályát győzelmesen fussuk végig, és hervadhatatlan koszorút nyerjünk velük együtt, Krisztus, ami Urunk által. Ezért miként az angyalok és főangyalok a szentek hatalmas seregével együtt dicséretet, himnuszát zengjük, és vég nélkül énekeljük. Szent vagy, szent vagy, szent. Szent vagy Istenünk, és méltán dicsőít téged alkotásod, az egész teremtett világ. Mert fiad, ami Urunk Jézus Krisztus által, a Szent Lélek erejével éltetsz és megszentelsz mindent, és néped gyűjtesz magad köré szüntelen, hogy napkelettől napnyugatig tiszta áldozatot mutasson be neked. Kérve kérünk tehát, Istenünk, a Szentlélek által szenteld meg áldozati adományunkat, hogy teste és vére legyen fiadnak, a mi Urunk Jézus Krisztusnak, akinek rendelése szerint ezeket a szent titkokat ünnepeljük. Ő ugyanis azon az éjszakán, amelyen elárultatott, kezébe vette a kenyeret, és neked hálát adva áldást mondott, megtörte, majd tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik.
A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet, és neked hálát adva áldást mondott, majd tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek és sokakért kiontaték a bűnök bocsánatára, ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. Hálát hirdetjük, Urunk, és hitre valljuk feltámadásodat, amíg el nem jössz. Annak emlékét ünnepeljük tehát, Istenünk, hogy fiad üdvösségünkért szenvedett, csodálatosan feltámadt, fölment a mennybe, és második eljövetelét várva, hálás szívvel felajánljuk neked ezt az élő és szent áldozatot. Tekints kérünk egyházad áldozati adományára, ismert föl benne fiad áldozatát, amely által kiengesztelődni akartál. Add, hogy mi, akik az ő testét és vérét magunkhoz vesszük, szent lelkével eltelve egy test és egy lélek legyünk Krisztusban. Ő tegyen minket neked szentelt örök áldozattá, hogy elnyerhessük az örökséget választottaiddal, elsősorban Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel, az ő jegyesével, Szent apostolaiddal, a dicsőséges vértanukkal, boldog negyedik Károly királyunkkal, nemzetünk szentjeivel, Szent angyalaiddal és minden szenttel együtt. Az ő közben járásukban bízva reméljük, hogy mindenkor megsegítesz minket. Kérünk Istenünk, hogy engesztelő áldozatunk hozzon az egész világnak békét és üdvösséget. Erősítsd meg hitben és szeretetben földi zarándok útját járó egyházadat, szolgádat, Ferenc pápánkat és Péter püspökünket, segédpüspökeit, a püspökök testületét, a papságot és egész megváltott népedet. Teljesítsd kegyesen házad népe kéréseit, hiszen te akartad, hogy színed elé álljunk. Jóságos atyánk, mondd magadhoz irgalmasan, a világon szétszóródott valamennyi gyermekedet. Emlékezzél meg, Urunk, elhunyt testvéreinkről, akiktől ma búcsút veszünk, István Zoltán, Jója és Dezső, szolgáidról, akiket most magadhoz szólítottál ebből a világból. Add, hogy akik a keresztségben titokzatos módon részesültek fiat halálában, részesüljenek fiat feltámadásában is. Amikor a holtakat életre kelti a föld porából, és romlandó testünket megdicsült testéhez hasonlóvá teszi. Többi elhunyt testvérünket pedig, és mindazokat, akik a te kegyelmedben költöztek el ebből a világból, fogad be jóságosan országodba. Ott majd reményünk szerint velük együtt, mi is dicsőségedben örökre részesülünk, amikor letörölsz szemünkről minden könnyet, és színről színre látunk téged, Istenünk. Hasonlók leszünk hozzád mindörökre, és szüntelenül dicsőítünk téged Krisztus Urunk által, mert általa árasztod el minden jóval a világot. Ő általa, ő vele és ő benne, a tiéd mindenható Atya Isten a Szentlélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség mindörökkön örökké. Amen.
Ha Krisztussal feltámadtunk, Isten gyermekei vagyunk, és nagy bizalommal merünk Atyánkhoz így imádkozni. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a Te neved, jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, hogy kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, még reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Feltámadása után Jézus így köszöntötte tanítványait: békesség nektek! Ezért kérjük, Urunk Jézus Krisztus, Te legyőzted a bűnt és a halált, ne vétkeinket nézzed, hanem egyházad hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol mindörökkön, örökké. Amen. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. És a Te lelkeddel. Köszöntsétek egymást a békejelével. Isten báránya, íme, aki elveszi a világ bűneit. Boldogok, akiket meghív asztalához Jézus, az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mondd, és meggyógyul az én lelkem. A 126-os éneket énekeljük.
Kedves testvéreim, most felkínálom a lelki áldozás lehetőségét azzal a közösségi imával, amelyet otthonaikban velünk együtt ünneplő testvéreinkkel együtt imádkozunk. Jézusom, hiszem, hogy jelen vagy a legméltóságosabb oltári szentségben. Mindennél jobban szeretlek és vágyom rá, hogy a lelkembe fogadhassalak. Mivel most nem tudlak szentségi módon magamhoz venni, jöjj legalább lelki módon a szívembe. Ne engedd, hogy elszakadjak tőled. Könyörögjünk. Urunk Istenünk, a mennyei lakoma, amelyben boldog IV. Károly király emléknapján részesültünk, szentelje meg szívünket és lelkünket, hogy valóban az isteni természet részesei lehessünk. Krisztus, ami Urunk által. Amen. Kedves testvéreim, értékeink gyarapításához, a felelősségvállaláshoz, a szolgáló szeretethez kérjük a megerősítő áldást. A Szentmise végén pedig a magyarok nagyasszonya oltalmát kérjük, a szűzanyához fordulunk majd, a 285-ös ének első verszakával. Jelenlévő testvéreimre és az Apostol TV kedves nézőire most Isten áldását kérem. Az Úr legyen veletek, és a lelkeddel. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Amen. Menjetek békével, szolgáljátok Istent és embertársaitokat. Istennek legyen hála. Szent Mihály arkangyal, védelmezz minket a tisztelemben. A sátán gonosz kísértései ellen légy oltalma. Esedezve kérjük, parancsoljon neki az Isten. Mennyei seregek vezére, a sátánt és a többi gonosz szellemet, akik a lelkek vesztére körül járnak a világban. Isten erejével taszítsd vissza a kárhozat helyére. Amen. Jézusom szent szíve, remélek és bízom benned. Szűz Mária kegyelmek anyja, magyarok szent őrangyala, Szent Pió és Szent Sárbel atya, mindnyájan szent angyalok és Istennek minden szentjei,